Sziasztok, srácok! Én vagyok a nagy Maxi, de csak hívjátok a Maxnak. Tudjátok ezt, hogy ez a varázslatos kocka, mint magyarul úgy hívjuk Rubi kocka, mert Rubik feltalált nagyon sok féle Rubi kockát. És ti is tudjátok, hogy a Rubi kockákat ki lehet rakni, de a színébe is ki lehet, meg van háromszögekben, meg mindenfélékben, amiket ti akartok, megvehetitek, ami Rubik elnök felhagyott nekünk, és angolul úgy mondják Rubik's Cube, mert ez a Rubik kocka, az első, mikor feltalálta Rubi elnök, az első neve volt, hogy Rubin kocka, és a második pedig varázslatos kocka. Tudjátok, ez a varázslatos kocka nagyon egyszerű kirakását, amit tudjátok, a Kevin is ki tud rakni, meg mindenki, aki tudja, de gyermek is tudja, meg nagyfiú is. Ezek a dolgok, események nagyon is tudjátok ezt, hogy csak egy dolgot mondhatok nektek. Ezt a Rubi kockát feltalálta Rubik elnök, és Rubik elnök felhatott nekünk, mert ezt tudjátok, hogy nézzetek a többi videómat. Az első videóm, hogy a rendőr és a tovar, és a második pedig, hogy igazat mondok. És ez a harmadik videóm, hogy ez a varázslatos kocka, de nézzétek az Andreával, ez az egyik és tudjátok, hogy megnézhetik az Andreával a potkum weboldalán, és ezeket Rubik kockákat meg tudjátok csinálni, de ezt tudjátok, hogy Kevin nem mondta el, csak kirakta, de én elmondom nektek, elárulom nektek, hogy ez a varázslatos kocka más néven, az a harmadik névű Rubik's Cube, mert ezek a dolgok, események, csak egy dolgot mondhatok, hogy ez nagyon jó, és sajnáljuk ezt, hogy jöjjön, hogy így lehet kirakni a videók, de